azon kezdődött kicsit gyerekkoromban, hogy édesapám azt mondta, kezdtem próbálni a legények után én is a táncot. És látta édesapám, és azt mondja, nem bánnám, ha minden ünnepen letáncolnál egy pár csizmát. Csak tanulnál meg. Úgy rám hatott, hogy azon túl én mindig figyeltem a legényeket, akik akkor úgy tudtak, hogy én is tanuljak meg. Elkövetkezett az idő, hogy volt egy ünnep, tudtam jól, összeízadt, nagy ünnep volt, 2 napos, húsvét vagy pünköst. Egy pár új csizmám volt, megizzadt a lábam szárán, összebukott a szára. Az ünnep után látja édesapám, hát ez így nem jól van, hogy te így csinálsz, ha letáncolsz egy pár csizmát. Emlékezzék vissza, mit mondott ekkor-sekkor. És szót se szólt többet. Táncolhattam akármit, nem volt fontos a csizma többet. Így aztán itt, ahol láttam az akkori legények, és azután jöttek idegenek, mind megjegyeztem, mind betanultam. Utána aztán tanulták be mások. Legtöbbet tanultam attól a mérai Gyurkától. Azt tetszett nekem legjobban, hogy járja a legényest. Azután voltak ottan valami átmeneti gyalai cigányok, zenészek, azok is egy este nálunk táncoltak, járták a legényest, nem akarták, és akkor felálltam én egy kicsit, akkor aztán rögtön szökött a cigány, hogy nehogy én jobban tudjak, mint ő. Akkor aztán figyeltem a lábát, így csalogattam, és megtanultam tőle azokat is, amit nem tudott nálunk senki. Így gyakoroltam vele.